közben, hogyha már végigbeszéltük Mózesnek az életét, eljöttünk megnézni azt, hogy maga a munkája hogy működik, közben éppen forgatnak mellettünk. Hello! Ciao, ciao! Jaj! Szalad! Elfelejtettem, hogy a jobb kezem. Ezt kivágjuk. Akartam mondani. Jó. Műtét után van. Na, a következő az egy monostori lakás. Pillanat, kérdezem. Hagyjad mesélni. Kérdezett valaki téged egyáltalán, vagy mit volkolom? Ez a dolga nekem, én kell kérdezzek. Na jó, akkor mondjad te. Mondjad, amit akarsz kérdezni, mert... Most már nem akarok kérdezni sem. Ja, akkor iszom kávét, és teszek egy kis pendulumot, és nézek, hogy felpörgök, és akkor utána már nem fogsz tudni kérdezni semmit. Ez a pendulum, ez egyik ilyen disznóvágós metal zenekar, nem? Nem, pendulum az drum and bass. Oké. Az ilyen reggeli felpörgős zene. És általában kell legalább 3 kávé felpörögje, és hogyha 3 kávé nem segít, akkor egy kis pendulum is. Meg egy pár hater a Facebookról. Van bármi polgárpukkasztó tervezve a mai napra? Hát, polgárpukkasztó nem hiszem, hogy lenne. Van egy ingatlanom, ami polgárpukkasztó jelen pillanat, ami építkezési engedély nélkül épült. Tehát. De ott egy ilyen személyes vállalás az elvált féllel szemben, hogy tudja az életét ebből a toxikus kapcsolatból tudjon kilépni, próbálok segíteni neki újrakezdeni. Következő lakás az mi lesz, amit megnézünk? Az egy 3 szobás lakás, atipikus, egy ilyen kacsacsőrű emlős lesz monostoron, de nagyon jól van árazva véleményem szerint egyrészt. Másrészt 3 szobás lakást 150 000-nél kevesebbért parkolóhellyel nem nagyon találsz jelen pillanat kontextusban. És az egész úgy, hogy 2000 utáni építmény. Szóval jó cucc, de mivel hogy manzárt, elzárkóznak az emberek a földszintől és az utolsó emelettől, és aztán, hogyha utolsó emelet és az manzárd, akkor aztán végképp. Szóval itt egy picit ezért a vásárlóknak kérdőjeles, de én szeretem a kihívásokat. De hogy működik ezt az ingatlan? Például, hogy találtad meg? Látsz egy hirdetést OLX-en, felhívnak téged, hogy figyelj, van egy ingatlanom. Szerencsére már évek óta nem kell felhívjak senkit. Hanem megkeresnek, és most nem azért, hogy nagyképű legyek, de kiválogatom azt, hogy mi az, ami tetszik, amiben látok fantáziát, és amit el tudok adni. Mert hogy a ügynöknél nem csak azt kell nézni, hogy hány ingatlannal foglalkozik, és hogy hány ingatlant adott el, hanem azokat az ingatlanokat, amiket vállalt, azoknak hány százalékát adta el. Erről nincs még egy statisztikám, mert hogy ezt idéntől, vagy ilyen vállalásom, hogy minden, ami a portfóliómba kerül, az materializálódjék. Remélem, hogy ezt 2026 végén egy 90% fölötti lesz. Oké, mondtad, hogy építés, négyzetméter, állapot, mikor épült, nyilván a negyedek, hogy hol vannak, mennyire befolyásolják az árat? Nagyon is. Persze, hogy nagyon durva azt mondani, hogy ez egy New Yorkhoz, de én egy New York-i brokertől hallottam legelőször ezt, hogy location. És azóta ezt így mondogattam is, és most már itt is nagyon sokat mondják. Tehát, hogyha könnyen megközelíthető a központ, egy civilizált környéken van, és mondjuk egy ilyen lakókomplexumban, akkor már startból 3500 fölött van a négyzetméter ára. Hogyha ugyanazt a lakást mondjuk a monostor végén kapod meg egy régi építményben, és tegyük fel, hogy éjszaka nem szívesen sétálsz ott szívesen, akkor 2600 euró. Tehát ez 1000 eurós négyzetméter különbség alaphangon. És ez a lakás, ahol most van, ez
Ez nem. Hova megyünk? Ez minek számít? Melyik kategóriába esik bele? Ez sajnos egy ilyen kacsacsőrű emlősnek számít, mert hogy a lakás az manzárd, viszont van lift. Monostor, viszont Edgar Kiné, ami az erdő mellett van. Új építésű környék, és ez is új építésű, szóval nagyon mérlegre kell helyezni. És most az a piaci kontextus van, hogy nagyjából 2026-ban visszaestek egy olyan 40%-kal a vásárlások a lakóingatlanok esetében, ami elég durva. Ezt úgy perspektívába helyezzem, amikor én elkezdtem ingatlanozni ezelőtt kvázi 7 évvel, akkor igazából jóformán szűrő nélkül feltehettem valamit, amit a tulajdonos el akart adni, és nem igazán gondolkoztam azon, hogy annak milyen értéke legyen, hanem a tulajdonos értékét elvállaltam, és azzal dolgoztam, és azt sikerült eladnom egy OLX hirdetés segítségével. Említetted ezt a kacsacsőrű emlős jelzőt az ingatlanokra, ez mit jelent? Olyan ingatlan, amit nehéz eladni, azért, mert hogy különleges specifikációi vannak. Volt egy ilyen nagyon hosszú lefolyású cuccom a Mörtinesten, az zárójelben 15 kilométerre van Kolozsvártól, egy ház, ahol az első 2 kilométeren csak a magyaroknál kisebbségiebbek laktak, és ez pedig az utolsó ház után volt 100 méterrel, és nem volt aszfalt, és sikerült eladnom 26 hónap után. Már rég nem volt szó semmilyen nyereségről, az tényleg arról szólt, hogy bebizonyítsam magamnak, hogy képes vagyok, és azóta igazából ezt így egy ilyen mérföldkőnek tekintem. 2021-ben volt ez, azt hiszem. Kb. Egy ilyen 4 szobás lakás Fenesen. Igen. Mondjuk egy új építésű. Annak az árából mit tudnál venni mondjuk a Maröstbe, vagy a központ mellett? 4 szobás lakás Fenesen az mondjuk egy ilyen plusz-minusz, tehát Fenes is most már egy ilyen ketté választódott történetről szól, mert hogy a régi Fenes, ami ott van a Vívó környékén, ott már bizonyos ingatlanok 2500 és 3000 euró között van a négyzetméterük. Hoppá! És ezek azok az ingatlanok, amik ezelőtt 10 évvel plusz-minusz 500 euróba kerültek. Szóval hatalmas növekedés volt. Na és a Fenesnek a vége, ott, ahol még lehet találni ilyen 1500 euró körüli négyzetméter árat, na most ott egy 80 négyzetméteres 4 szobás lakásnak az árából, de veszel Kolozsváron egy jobbik esetben egy szobás, különálló egy szobás lakást itt. Tehát a fenesi 4 szobából downgrade-elsz egy szobára, viszont négyzetméterileg is egy hatalmasat, tehát hogy felére esik, hanem még kevesebb lesz. Én mindenképp úgy csinálnám, hogyha Fenesről be kéne költözzek Kolozsvárra, és az az egy ingatlanom lenne, akkor a Fenesit azt kiadnám, vagy Apahidait kiadnám, és abból a bérből próbálnék itt találni valamit, mert hogy vannak olyan ingatlanok, amik általában nem látnak napvilágot. Na, ezek azok az ingatlanok, amiket úgy telefonban tartanak az ügynökök, vagy off-market fázisban eladjuk. Tehát off-market az azt jelenti, amikor még az ingatlan nincs listázva, akkor már tudjuk azt, hogy kinek fogjuk eladni. Aha. Hogyha valaki nézi ezt, vagy hallgatja, és nem kolozsvári, az előbb említett Apahida, meg Fenes, ezek ilyen csatolmány, szatellit falvak, városok. Ja, ezek ilyen szatellitek. Oké, és hogyha én vehetek egy 3 szobás lakást, tegyük fel Fenesen, ugyanazért a pénzért, amért egy elég gyengúc garzont a főtér mellett. A főtér mellett azért ne túlozz. Jó. Tényleg ne túlozzunk, mert most csak itt zárójelben szólok. Főtér mellett a
Petőfi utcán, azaz Avram Jánkó utcán jött ki egy ingatlan, ami félig szuterén, tehát félig föld alatt van, és 31 négyzetméter felújítva 140 000 euró. Tehát gyakorlatilag a fenesi 3 szobás lakás meg se közelíti a... Hát attól függ, igen, hogy távol fenesi az nem lesz elég. És te így, hogy látod az ingatlan piacot, te milyen szinten használod, vagy forgatod vissza lakásokba a pénzt, amit megkeresel ebből? A családomnak a kicsi befektetései azok mind ingatlanokban vannak, illetve még van ez az, de hogy az ingatlanokban tartjuk az összegeket, és ezt így látom egészségesnek, mert hogyha megnézem, hogy eltelik mondjuk 100 év, és a század elején vásároltam volna ingatlanokat, és hogyha megnézzünk egy mutatót, akkor az ingatlan az egy ilyen folytonos növekedést mutat, és én ebben nagyon hiszek. És hogy hát igazából azért is foglalkozom az ingatlan értékesítéssel, mert hogy az eladásoknak, az értékesítésnek a királya. Az olyan, mint az autóversenyzésnek a Forma 1. Az ingatlan az, ami korona ékszer. És én ebben hiszek. És azért is vagyok benne szerintem elég ügyes, mert hogy hiszek abban, hogy amit csinálok, azt jól csinálom, és lélekkel csinálom. Nagyon szeretem, amit csinálok, és szintén ez fontos. Imádom. Valószínűleg, hogyha mondjuk a feleségem és a gyerekeim elmennének mondjuk egy ilyen 2 hétre, akkor reggel 6-kor, amikor felkelek, egészen este 10-ig én pörgetném az ingatlanokat. Átlagban egy héten így feleséggel, gyerekekkel együtt hány videót szoktatok felvenni? Hát vannak azok a videók, amiket drága Péter kollégámmal, barátommal veszünk fel, az maximum 3-4 per hét, és vannak azok, amik így az én agydurranásaimból, és azok lehet 1-2-3, de van olyan, hogy mondjuk több. Na, nézzük meg. De ne feküdjetek a kádba. Felül a... Arra, hogy Mózes magyarázni, közben balonkabátba telefonozok a kádba. Jó, az úgy nem teljesen random lesz. Az a helyzet, hogy a 2 métereddel nem fogsz épp úgy eltűnni benne, de siobálj, és te ott ülsz a WC-n, jó? Kifejezetten érdekes volt látni, hogy bementél és olyan lámpaláz nélkül rutinosan, azt hiszem lehet így mondani, hogy ott volt a háznak a tulaja, bementél, felvetted a videót, ez nem szokott téged zavarni, hogy valaki lát, vagy ez elején nem zavart, hogy... Nem, mert Péterre figyelek, és magamra, tehát hogy tudom, hogy most az a pillanat, it's time to shine. És akkor igazából tudom azt, hogy Péterrel az együttműködés az a legfontosabb, abban a pillanatban, abban a kontextusban is lehet bármi, mindent ki tudok zárni. Voltak már ilyen akár idősebb klienseknél ilyen problémák abból, hogy vagy nem problémák, vagy ilyen csúnya nézések abból, hogy megjelentél a kamerával és elkezdtél beszélni ott előttük?
Nem. Van, aki ő érzi magát úgy furcsán, és úgy kimegy a lakásból, vagy... De hogy nem... Nekem ez úgy eléggé rutin. Péterrel most már lassan 3 éve együtt dolgozunk. Felvettünk egy videót, illetve felvettetek egy videót, amiben bemutattátok, hogy az ingatlannak milyen előnyei vannak. De most mi a különbség a között az ingatlan között és a következő ingatlan között, amit most fogunk megnézni? A következő az egy új építésű ház. Egy 4 év alatt befejezett ingatlan, ahol a tulajdonos nem akart egyáltalán ügynökökkel dolgozni, aztán rájött, hogy mégse olyan rossz, hogyha van egy segítség. És hozzám fordult, készítettem neki egy véleményezést, amit románul úgy hívnak, hogy Analiza Comparativa de Piazza. Tehát összehasonlítottam más ingatlanokkal, információkat szereztem a piacból, hogy mi adódott el a környékén, stb. És ezek alapján írtam egy véleményt, hogy én úgy gondolom, hogy ezt az ingatlant ennyire lehetne eladni, ez nagyjából megfelelt neki, és úgy döntött, hogy velem akar dolgozni, és most bevetjük a szakértelmünket. Hogy érzedem, hogy általában az emberek mennyire szokták, inkább felül vagy alulra lövik az ingatlanjaik értékét? Fölül, abszolút fölül értékelik, mert hogy mindig szubjektíven arra gondolnak, hogy ezt én felhordtam a 4. emeletre és összeszereltem, ebben én nőttem fel, ezt a csempét Olaszországban választottam, és 30 kilométert utaztam az egyik üzletből a másikba csak azért, hogy ezt a az ingatlan vásárlás, az, amikor megnézed azt a végterméket, ezek a történetek szépek, de sajnos nem ezek kell legyenek az árban benne, hanem az, hogy objektívan hol van, mit tud, maga az ingatlan az milyen építésű, miből van, és a száraz adatok alapján kialakítani egy árat. Persze az, hogy vannak ilyen nagyon különleges ingatlanok, de hogy nem lesz attól drágább. Tehát egy történetet hozzá lehet adni, de az árat nem kéne befolyásolja az, hogy te ott nőttél fel. Most ahova megyünk, az szintén egy ilyen ház, aminek van egy ilyen története, vagy? Minden ingatlannak van története azért, mert az ingatlanozás, ezt nagyon szeretem, ez az egyik kedvenc mondatom. Az ingatlanozás az nem az ingatlanokról szól, hanem az emberekről. Ahova most megyünk, az meg egy befejezetlen lakás. Szürke ház, a szürkében lévő, ez azt jelenti, hogy nyugodtan használhatod a képzelőerődet és a designeri tudásodat ahhoz, hogy elkészítsed magadnak a meglévő paraméterekből, kihozzad a legjobbat. Fel kellett vázolni most a ház tulajának, ugye, hogy nem működött abba az árba, azzal a stratégiával, amivel próbálkoztatok eddig az ingatlannak az eladása, ezért árverezésre, jól értettem? Nem árverezés. Ez offertare multiple. Az árverezés az azt jelenteni, hogy a kezdő ártól csak felfele lehetne haladni, és bizonyos léptekben nem. Itt mindenki megteheti egyetlen egy legjobb ajánlatát, és a tulajdonossal megnézzük őket, 15 nap után pedig eldöntjük azt, hogy melyik számunkra a legjobb. Tehát nyugodtan tehet ajánlatot valaki 10 000 euróval lejjebb, aki nagyon biztos abban, hogy meg akarja venni, azt tegyen 8 000 euróval feljebb. Én mindenkinek hozzáférést adok, aki meg akarja tekinteni, és mindenkinek hozzáférést adok a platformhoz, ahol árajánlatot tehet, és ez abszolút áttekinthető. Tehát nem egy ilyen illegális, egy ilyen sokan félnek az ilyesmitől, hogy ez hogy lesz, mint lesz, de ez például olyan helyeken, ahol sokkal kevesebb az ingatlan, mint a vásárlók, olyan helyeken ez tökéletesen működik. Mondjuk, hogy Kanadában, vagy Hollandiában bizonyos esetekben. És mennyire tudják lazán kezelni az ilyen ötleteket? Milyen százalékban fogadják el tőled az újításokat? Alacsony, de hát ezért dolgozom, hogy
hogy növeljem a hitelességemet, ezért nap mint nap foglalkozom vele, és jelen vagyok onlineban, és a hitelességem mellett a szakértelmemet és képzem is magam. Folyton. És akkor ez az ingatlan. És ez a ház. Uite-te ce-ți oferă 275.000 de euro la un pas de Cluj. Megvan a B-movie, a méhecske film. Mi? Ilyen animációfilm, abban van egy ilyen, nagyon ilyen társadalomkritika cucc, már mennyire én emlékszem, elég rég láttam. Abban volt egy ilyen jelenet, hogy egy csávó röpködött körbe a kaptárba. Mézike, mondtam már, ne repkedj! Apád épp vagyon fizetett azért a kurva lépcsőért, használjad! Hallod? Mondjad. Which bees give milk? The boobies. Ugye tudod, hogy ezek mind fel vannak véve? Vállalom. Vállalom, hogy szeretem az asszonynak a melleit. Így fog kezdődni a podcast. Lejárt a filmezésünk a házba, ami el lesz adva, utána kész lesz. Itt vagyunk a harmadik ingatlannál. Mibe különbözik ez az előző kettőtől? Abban, hogy ez egy házban lévő lakás, szóval ilyen Inception, Real Estateception. Ezt most találtam ki, tehát az azért más, mert hogy házban van egy lakás, tehát villában egy lakás, és amúgy ez egy kiadó ingatlan. És ezeket azért szerettem, mert hogy kialakítok egy hosszú távú kapcsolatot általában a tulajdonossal, és hogyha sikeres a biznisz, akkor talán majd eladás pillanatában is engem fog megkeresni. Az itteni tulajjal is régebb óta tartod a kapcsolatot? Angol tanárom volt. Ó, akkor bizonyára. Igen. Akkor lássuk az ingatlant. Let's go! Üljék be ide egy újsággal, miközben mutatod körbe a konyhát, hogy már legyek benne mindenben. Itt próbáljál elbújni a pálmát. Ide. Szaránnal próbálkozik. Hájas tiszta. Nem szabad. Tessék, nem szabad ezt hájas tiszta. Azt mondta, hogy állsz. Jól állsz te. Uite ce chirii am la 650 de euro pe lună. Jó, annyit akarok, akkor még veszek pár videót, és utána legrefordulok a pixelodot. Yes. It's all good. Mert miattam levetted a bőrcsekit. Meg hideg volt. Miattam levetted a bőrcsikit. Nem tudom, láttad azt a videót, amikor egy csávó mondja, hogy ha valahol éreznéd magad, nincsen motiváció, hogy jusson eszedbe, a jégkocka se belülről olvad. Nem tudom, hogy ez mit jelent, de kurva jól hangzik. Tényleg amúgy azóta az 18-15-re jön egy kliens. Arra a lakásra, ahol először voltunk, a Csörőemlősre. Komolyan? Itt vagyunk, most már végignéztük a harmadik lakást is egy ilyen teljes napos forgatás egyezkedés után. Elég sikeresen zártad a napot, hiszen a legelső lakás, ahol videóztunk, az már
El is kelt, vevő van rá. Hát, de van régebben beszélgetek egy ügynökkel, és most sikerült meggyőzni őket, hogy jöjjenek el megnézni, és mielőtt változtatnánk stratégiát, ezek az utolsó vevők, akik megnézhetik az ingatlant, utána pár napon belül másképp lesz árulva. Mindenképpen meg szeretném köszönni, hogy volt lehetőségünk végigkísérni téged ezen a napon. Szerencsések voltunk, 3 teljesen különböző ingatlan tudtunk megnézni, teljesen más procedúrákon keresztül. Adódnak el? Vagy nem ezt akartam Ez mondani. kiadódik, a másik 2 meg eladódik. Igen, valami ilyesmit akartam mondani, csak nem mondtam. Csak azt sem mondhatom, hogy ezt kivágjuk. Tranzakcionálódnak. Ebbe bele fogok adni a nyelven. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt lettünk, és van egy ilyen szokásunk, hogy minden egyes a podcastnek a végén, vagy podcast sorozatnak a végén hozunk egy testre szabott ajándékot a meghívottunknak. És mivel említetted már nagyon sokszor, hogy szeress sakkozni, sakkoztunk is együtt, ezért így hoztunk neked készítettünk pontosabban egy miniatúr sakkészletet a céged színeibe. Azt a mindenit, de gangster! Azt a mindenit, de magány! Csúj, de szép! Csúj, de kemény! És ez ki is nyitható, vagy hogy? Persze. És ezt bárhonnan megfogom. De magány! Köszöntöm még Most egyszer. finomabban. Most finomabban. Na jó, de akkor most szkánderezzünk utána egyet, ha már sakkozni nincs időnk ebbe a podcastbe. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a részt, a következőben találkozunk. Köszönjük!